Üdvözlet mindenkinek! A pénteki stratégiák tartalomban most egy körökre osztott stratégiai játékot fogok bemutatni nektek. Erről a játékról azt kell elmondanom előjáróban, hogy ha bár nem szeretem alapvetően a nagyon hangzatos címeket, de ez a játék valóban jobb, mint a Civilization. Pontosabban egyszerre több és kevesebb is. Kevesebb azért, mert a teljes történelmet átfogó Civvel szemben csak az ókor néhány csekéke évezredében játszhatunk, viszont több abból a szempontból, hogy kidolgozottságában és részletességében egyértelműen túlmutat a Civ 6-on. Kicsit olyan érzésem volt ezzel a gémmel kapcsolatosan, mintha a Sid Meier's Civilization-jét és a Paradox Imperator játékát, amely egyébként szintén ókori környezetben játszódik, összegyúrták volna, mindezt megfejelve a Crusader Kings 3 eseményeivel, történéseivel. A játékot pedig a kor követelményeinek megfelelően szép grafikával és hangulatos muzsikával párosítva fogyaszthatjuk. Ebből pedig már rossz dolog nem sülhet ki, amint azt a játék 80% körüli összértékelése is mutatja. Kezdjünk is bele akkor egy új pályába, ez a pénteki stratégiák, a főcím után indulhat a birodalomépítés és a hódítás. Lássunk is akkor egy új játékot, több különböző népcsoport közül lehet választani, asszírok, babilóniaiak, kártágóiak, és így tovább. Most én azt fogom kiválasztani, ami nekem a szívem csücske, a rómaiakat. Nagyon szerettem mindig is az ókori Róma történetét, nagy hódítók is voltak, viszont azt gondolom, hogy mivel most egy új játékot kezdtünk, és még én sem játszottam nagyon sokat ezzel a játékkal, pár órát itt a Steamen, de előtte már Epicen is megvolt, ezért Romulusszal, Róma városának megalapítójával fogunk játszani. Romulus és Remus testvérek voltak, lényegében együtt alapították Rómát Krisztus előtt 753-ba, innentől számítjuk a római államnak a létezését, csak aztán Romulus megölte testvérét, egy lapáttal agyon sújtotta, amikor az gúnyolódni merészelt Róma városán. De ebben a játékban ennyit most már elárulhatok, egészen másként fognak történni majd a dolgok. Nézzük, hogy mivel fogunk kezdeni. Tehát különböző technológiákkal fogunk kezdeni, így a vaskohászattal, a kőfejtéssel, illetve a poliszokkal. Ezek már is különböző lehetőségeket fognak nekünk adni, például a vaskohászattal már rögtön a harcost ki tudjuk oldani, tudunk harcost építeni, amit majd föl tudunk a későbbiekben fejleszteni újabb technológiákkal, fejszéssé, illetve dárdássá. A kőfejtéssel az erődöket, illetve a kőfejtőket fogjuk tudni majd megépíteni, illetve a poliszokkal pedig többek között háborút lehet indítani majd a másik fél ellen. Különböző speciális elit egységek is vannak, hogyha Romulusszal játszunk, akkor a Hattasus, a légiósok, ugye Róma híres volt a legionáriusokról, nagyon nagy fegyelemben egyzették ezeket a katonákat, és nagyon jók is voltak a harcban. Lehet különböző oltárokat építeni Bellónának, Szolnak, a napistenek, illetve Feróniának, ezek még az ősi Rómának az istenei, Kerész pedig már a görögöktől lenyúlt Démétérnek a római változata lesz. Illetve itt lehet látni, hogy milyen családok vannak, ezek azért lesznek fontosak, mert a különböző családok között egyensúlyoznunk kell a játék során, tehát a Fabiusok, a Claudiusok, a Valeriusok, illetve a Juliusok lesznek, ezek között kell majd egyfajta egyensúlyt tartanunk annak érdekében, hogy egyik se lázadjon fel ellenünk, illetve mindegyiket a lehető legjobb felelős pozícióba tudjuk majd helyezni,
és magának, a vezetőnek is van egyfajta jellemzője, ez pedig az, hogy ő taktikusan fog viselkedni, ami azt jelenti, hogy 2-vel messzebbre fog látni, illetve 2-vel többek lesznek a harci képessége, ezeket majd fokozatosan felfedjük, hogy mit jelent. Egy eléggé összetett játékról van szó, ami legalább egy középfokú angol tudást, azt megkíván, de azért rá lehet jönni, mert nagyjából úgy vezetget minket a játék, mint akár mondjuk egy Crusader Kingsben, vagy akár a már említett Imperator játékban. Menjünk is akkor tovább, ha már Romulust kiválasztottuk, és akkor nézzük a következő beállításokat. Vannak alapvető és fejlettebb beállítások. Én most az alapvető beállításokat nézném meg, tehát azt mondom, hogy lőjünk be egy ilyen jó közepes szintet, hogy ne legyen se túl nehéz, se túl könnyű. A különböző térképek között én mondjuk választanám Rómának megfelelően ezt a mediterrán térképet. Ez azt fogja jelenteni, hogy lesznek benne hegyes, dombos vidékek, illetve egy körbezárt tengert is találhatunk itt, valamint szigeteket is, ami azt is jelenti, hogy majd a hajózást is fejlesztenünk kell. A medium térkép az nekünk jó lesz, a dinasztia az Romulusé, illetve vannak különböző standard beállítások. Itt egyébként lehetne akár előre elkészített térképet is betölteni, de ehhez ugye a map file kéne, bár már azt lehet látni egyébként, hogy erre is van lehetőség. Próbáljuk meg inkább akkor azt, hogy valós térképhelyen játszunk, és akkor legyen ez mondjuk az Imperium Romanum, tehát akkor az egész Imperium területén fogunk játszani, így azért némiképpen majd ismerősebb lesz talán a térkép, egy pici segítséget kap így az ember. Nézzük meg akkor a különböző haladó beállításokat. Itt nem kevesebb, mint 8 darab ellenfelet fogunk kapni. Alapvetően azt mondom, hogy legyen mondjuk normál az agresszivitásuk, ne legyenek nagyon békések, ne legyen az AI-nak semmi handicapje, lehetne akár előnyt adni neki, lehetne akár hátrányt is adni neki, tehát nagyon sok mindenben lehetne fejleszteni, illetve meg lehet azt adni neki, hogy rendelkezzen mondjuk egy bizonyos fokú előnnyel, legyen az, hogy ők már 2 várossal és 2 technológiával kezdenek, mi pedig csak 1-jel, aztán majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog kinézni. Nagyon sok mindent lehet beállítani, most nem mennék végig mindegyiken. Ez még ami fontos lehet, ez, hogy hogyan zajlik az öröklési rend, mert mint ahogy mondtam, a hasonló a játék a Crusader Kingshez ebből a szempontból, hogy karaktereket is vezetünk, és bizony gondoskodnunk kell arról, hogy valaki majd örököljön is utánunk, örökölje a mi államunkat, vagy akár birodalmunkat. A primogenitúrát tartjuk akkor érvényben, ami azt jelenti, hogy a legidősebb gyermek fogja örökölni. Ezt nem mondja, hogy fiú vagy lánygyermek, de lehetne az is, hogy a legfiatalabb gyermek örökli, és így tovább, sőt az is lehetne, hogy a testvérek örökölnek még a gyermek előtt. Tehát nagyon sokfajta lehetőség van, így akkor ezzel indítsuk is el. Mindegyik DLC megvan, úgyhogy mindegyik DLC-t bekapcsolva, és tartom, indítsuk akkor a játékot, nézzük, hogy hogyan tudjuk Rómát felépíteni. Róma az óvilágban, tehát van nekünk Romulusunk és Remusunk, Romulus az alapító, Remus pedig 22 évesen a fivérünk, mi pedig szintén 22 évesek vagyunk, hiszen Romulus és Remus ikrek a legenda szerint Mars istennek és Rhea Silvia Vesta szűznek a gyermekei.
Akik azonban az utódlás miatt nem kívánt gyermekek voltak, Rhea Silviát ezért is adta apja Numitor Vesztaszűznek. Abban az időben egyébként, hogyha a Vesztaszűznek felfedték azt, hogy megsértették az ártatlanságát, nemes egyszerűséggel élve eltemették a hölgyet. Most itt ez nem következett be, azonban a csecsemőket mindenképpen meg akarták ölni. Ezt egy szolgálónak adták ki feladatul, azonban ő úgy döntött, hogy inkább a hullámok gondjaira bízza a sorsukat. Ezután egy farkas megtalálta és sajátjaként táplálta a legenda szerint Rómuluszt és Remuszt, majd pedig egy pásztor vette gondjaiba és nevelte föl sajátjaként a két gyermeket. Itt már kiderült, hogy nemesi származásuk van. A kettő fivér közül mindig is Rómulusz volt a szebb, az okosabb és a jobban kedvelt, így egy klasszikus testvérféltékenységet láthatunk, amely a legenda szerint azzal végződött, hogy Rómulusz dühében megölte Remuszt. Ő ugye nem volt féltékeny a testvérére, de mivel az kigúnyolta Róma építkezését, ezért végzett vele. Itt azonban egészen másként fognak történni a dolgok. És hát itt már a történet rögtön azt mondja, hogy bizony ez a Remus, ez egy féltékeny ikertestvérnek számít, így egészen biztos, hogy ennek megfelelően majd a játékon belül is lesz majd vele gondunk. Alapítsuk meg akkor a várost. Itt igazából csak annyi, hogy meg kell nyomni a városalapítás gombot, már itt is megjelent ugye Róma városa, itt ugye az olasz csizmát fogjuk látni, annak egy részletét, és majd fokozatosan ezt fogjuk fölfedezni. Nem csak ekkora a térkép, hanem ennél jóval nagyobb, de majd fokozatosan fog ez kiterjedni. Az első dolog, hogy melyik család részére alapítsuk meg ezt a várost, tehát különböző lehetőségek vannak. Az első, hogy a Fabiusok részére fogjuk meg alapítani. Az elején még ennek talán nincsen olyan nagyon komoly jelentősége, de azért különböző előnyöket tudnak adni. Ha például a Fabiusok részére alapítjuk meg ezt a várost, akkor a katonai erősségünk fog növekedni. Amennyiben a Claudiusok részére fogjuk megalapítani a várost, akkor a népesség fog növekedni fokozottabban. Amennyiben a Valeriusok részére alapítjuk meg a várost, akkor a polgárosodás fog növekedni, és amennyiben a Juliusok részére alapítjuk meg a várost, akkor pedig a törvényekkel kapcsolatosan érhetünk el majd eredményeket. Én azt gondolom, hogy mivel Róma egy katonáskodó nemzet, és elég sokszor kellett megvédenie magát a történelme során, különösen a korai római történelem során, ezért alapítsuk meg a Fabiusok részére ezt a várost. És ez sikerült is, és rögtön látunk többfajta egységet, ezek egyébként a Civilizationből ismerősök lehetnek, ugye rögtön van nekünk egy ilyen warriorünk, rögtön van nekünk egy munkásunk, akit már el is lehet küldeni, hogy farmot építsen nekünk. A farm az természetesen valamilyen nyersanyagba kerül. Milyen nyersanyagok is vannak a játékban? Mindenek előtt van pénz, de talán nem ez a legfontosabb, van élelem, van vas, van kő, illetve van fa, valamint van még ez az orders, ami lényegében parancsot jelent, ez ahhoz fog kelleni, hogy például tudjuk vezényelni a katonáinkat A pontból B pontba. Rögtön meg is jelent, hogy mi az, amit ki tudunk fejleszteni, ezt pedig a különböző tudománypontok segítségével tudjuk megtenni, kifejleszthetjük az állati csapdákat, kifejleszthetjük ezt a divination-t, ami gyakorlatilag egy ilyen korai vallási fejlesztést jelent, mert oltárokat lehet vele
építeni, illetve kifejleszthetjük az adminisztrációt. Én most akkor azt mondom, hogy ezt a vallási fejlesztést részesítem előnyben. Van nekünk itt felderítőnk is, őt már el is küldöm felderíteni, mert valószínűleg, hogy erre kell az elején terjeszkedni, utána megnézzük, hogy vajon itt vannak-e Kartágóiak. Itt már látszik, hogy vannak barbárok, ők szerencsére még messze vannak. Illetve van itt nekünk egy milíciánk, ezt a milíciát majd föl lehet egy idő után fejleszteni. Nézzük akkor nagyon gyorsan ezeket, hogy mik fognak jelenteni. Alapvetően, tehát itt találhatók, hogy milyen ambíciók vannak, ez a Humankind játékból talán ismerő különböző célokat kell majd elérni, például, hogyha 10 darab ilyen célt teljesítünk, akkor automatikusan megnyerjük a játékot, de hát ez még nagyon-nagyon messze van. Akkor itt lehet látni, hogy ki az örökösünk. Jelen pillanatban ugye itt van ez az Ilia, az orátor, aki a mi édesanyánk, és lényegében Ilia jelenti Rhea Silviának a második nevét, vagyis Rhea Silvia Ilia, aki a legenda szerint megszülte Romulust és Remus. Tehát Romulus a gyermek, jelen pillanatban az uralkodó, és mivel nekem nincsen gyermekem, ezért Remus lesz nekem az örökösöm, aki eléggé féltékeny rám, és rögtön lehet is látni, hogy -80-nas a véleménye velem kapcsolatosan, ami azt jelenti, hogy majd megpróbál bosszút állni rajtam. Ez rögtön egy érdekes dolog lesz, valahogy vagy meg kell szabadulni tőle, vagy meg kell majd békíteni ő kelmét. Hát egyébként látszik, hogyha két embert összehasonlítjuk, akkor még ténylegesen szegény Remusnak még külső tulajdonságokba is jóval kevesebb jutott, mint délceg jó magamnak, King Romulusnak. Nézzük tovább, itt még található akkor a különböző törvények, ezek majd a későbbiekben lesznek fontosak. A különböző törvényeket majd ezekkel a kalapács csak segítségével lehet beiktatni, amint 400 összegyűlik, illetve az egyéb feltételek meg lesz, például ahhoz, hogy az epikát kifejlesztjük, előtte a retorikát kell kifejlesztenünk, akkor válik lehetővé majd ezt kioldani. És így tovább nagyon sokfajta ilyen törvény, illetve rendelet van. Ez az idővonal, ez nem egy nagy dolog, illetve itt találhatóak a különböző technológiák, ebből is van egy jó pár, amit ki lehet majd fejleszteni, ennyi fajta technológiát lehet az ókor folyamán kifejleszteni, az azért eléggé bőséges, itt is, ha jól számolom, de csak így szemre talán több mint 50 technológia, de a számokban nem nagyon vagyok jó, legalábbis a becslések tekintetében. Nézzük tovább, egyelőre egy városunk van, és itt láthatóak a városnak a jellemzői. A város növekedése, ez a kis zöld emberke. Ugye, hogyha a Claudiusok részére alapítottuk volna meg a várost, akkor fokozottabb növekedéssel számolhattunk volna. Ezek a civik, a különböző kalapácsok, amikkel majd a rendeleteket, illetve a törvényeket lehet beiktatni. Itt található katonailag mennyire erősek vagyunk. Itt található a kultúra az egyelőre gyenge, ezt majd fejleszteni kell, illetve itt található, hogy mennyire elégedetlenek velünk, alapvetően a nehézségből, ami egyébként nem egy nagy nehézség, tehát ez abszolút egy közepes nehézségnek tekinthető, de már itt is egy 5-ös csökkentést fogunk kapni az elégedettségre. Itt található az, hogy mennyi a tudomány, mennyivel növekszik a tudomány, a pénzünk, mennyi, jelen pillanatban 14,3, de úgy látom, hogy 24-jel növekszik, szóval az rendben van. Itt találhatóak a különböző
rendeletek, törvényes rendelet között majd teszünk némi különbséget, a későbbiekben majd megbeszéljük. Itt található, mennyivel növekszik az élelem, ez nyilván nagyon fontos a növekedés szempontjából, a népesség növekedése szempontjából. Itt található a vasnak a növekedés, illetve itt található a kőnek a növekedés, ami mivel csökken, ezért ezt mindenképpen pótolnunk kell. Alapvetően azt érdemes megjegyezni, hogy ezeknél az a jó, hogyha mindegyik pozitívban van, tehát növekszik, természetesen lehet venni és eladni is, de nyilvánvalóan az fogja majd meghatározni a mi sorsunkat, illetve az fogja majd meghatározni, hogy mit kell elvégeznünk a játék folyamán, hogy mi az, amiből többet szeretnénk termelni. Ez lehet az egyik lehetséges irányadó, de ennél persze ez a játék sokkal bonyolultabb. Rómában pedig már el is kezdte önmagától gyártani a következő Settlers-t, hogy majd ide ki tudjunk terjeszkedni. Következnek a riválisok, és még egyelőre ugye nem látjuk őket, tehát nekünk még egyelőre csak terjeszkedni kell. Ez a Workers itt nagyon szépen eldolgozgat, a milíciát tovább engedjük őt is, és megnézzük, hogy mi az, amit még föl lehet deríteni. Most nagyon sok mindent nem látok, viszont lehet őket fejleszteni, itt választanunk kell, hogy melyiket fogjuk fejleszteni, mely tulajdonságukat. Ez a csapás, ez az, hogy hatékonyabbak legyenek folyón keresztül, illetve vízi harcokban, ez az, hogy 25%-kal hatékonyabban védjék a városokat, ez pedig az, hogy hatékonyabban gyógyuljanak. Én most választom ezt a Herbalistot így első körben. Mehetünk is tovább. Prince Remus az én testvérem, az én kis bosszúszomjas testvérem, továbbra is fél, de azért már elkezdett megbátorodni, ami azt jelenti, hogy nyert egy bátorságot, amennyiben én őt valamilyen vezetővé teszem, akkor az növelni fogja a különböző tréningpontokat. Ez lehet, hogy majd meggondolandó, hogyha nem tudok tőle valahogyan megszabadulni. Hát az ású azért az egy nagyon jó szolgálatot tett, most ez gonosz volt, de ugye a legenda szerint Remus gúnyolódott azon, hogy milyen pici a Rómának a városa, oda ugrott, Romulus pedig dühében agyon ütötte egy ásóval. Megtaláltuk a Padus, vagyis a Páduai folyót, bárhogyan elnevezhetnénk, akár nekem most teljesen jó lesz a Padus folyó, ez 2-vel növeli a legitimitásunkat, ami azt jelenti, hogy ennyivel leszünk elfogadottabbak a külföldiek körében, vagyis a más nemzetek körében. És közben egy eseményt is kioldottunk, gyümölcsfákat találtunk. Mi legyen a gyümölcsfákkal? El kell dönteni, ez az események következtében való döntés a Crusader Kingsből már valószínűleg ismerős lehet. Mit csináljunk? Vigyük haza a gyümölcsöket, ez azt jelenti, hogy 140 darab élelemmel gyarapodunk. Vágjuk ki a fákat, 55 fával gyarapodunk, vagy azt mondjuk, hogy adjunk inspirációt ezekkel a gyümölcsfákkal a művészeknek, illetve a gondolkodóknak. Én most azt gondolom, hogy ezt fogom választani, és így 30-al megnövekszik Rómán belül a kultúra, ami nekünk majd nagyon jó lesz, valamint választhatunk rögtön egy vezetőt Róma részére. Sok mindenkit választhatunk, tehát lehet ez Romulus, de akár Remuszt is választhatjuk. Én azt gondolom, hogy talán magamat választanám leginkább. Itt lehet látni, hogy milyen előnyökkel járna az, bár már azt látom, hogy van egy oligarchánk is, akit lehetne választani. Itt lehet látni, hogy milyen előnyökkel járna. Szerintem így első körben magamat fogom választani,
mert ezáltal már mindjárt kevesebb vas, illetve kő hiányom lesz, valamint a pénz is növekszik. Itt lehet látni, hogy Romulusnak a megválasztása a város élére milyen változásokat okozott. Az viszont biztos, hogy majd Remusnak is kell adni valamilyen tisztséget, hogy ne legyen bosszúszomjas. Nézzük tovább. Itt északon, illetve délen is. Elmegyünk ide egészen a csizma szélére. Itt pedig még ugye nem tudunk tovább menni. Egyelőre maradjunk csak itt. Mindjárt kész a következő telepes. Egészen pontosan 2 darab év. Itt sikerült megépíteni ezt a hamletet, és akkor a következő pedig legyen az, hogy bányát építünk ide. 2 darab tréningpontot fogunk ezzel kapni, és 16 darab vasat, tehát ezzel akkor a vas hiányunk az lényegében meg fog oldódni, és ez mindösszesen csak 20 fába fog kerülni. Felfedeztük az Alpokat, 2-vel több legitimitást nyertünk így. Plautia oligarchát innentől kezdve úgy ismerik, mint a robusztus hölgyet, hát eléggé robusztus így, legalábbis ahogy az arcát nézem. Ez azt fogja jelenteni, hogy érdemes lesz őt majd valamilyen vezetői tisztségbe beletenni. Kéne nekem valahonnét egy feleség, meg kéne házasodni. Annak érdekében, hogy ne Remus nyerje el a trónt, nem vagyok biztos benne, hogy az annyira jó lenne. És akkor most már meg tudjuk alapítani a második városunkat. Na, hát csak kérni kellett, már itt is van a 2 darab szép kislány, lehet házasodni. 2 lehetőségünk van. A Fabius családból érkezett mind a 2, vagy Agrippinát, a hadvezért veszem el, ami úgy látom, hogy elsősorban katonai erősséget jelentene, vagy ezt a Marciát veszem el, ami pedig a különböző projekteket tudja majd meggyorsítani, karizmatikus, illetve a tudása is megfelelő ehhez. Szerintem én most a Marciát fogom választani, és a következő várost pedig már mindenképpen másoknak fogom alapítani, mint a Fabiusoknak, annak érdekében, hogy kiegyensúlyozzuk a családok közötti különbséget. Szerintem eléggé északra mentünk, talán már vissza is jöhetünk. Választanunk kell Róma számára, hogy mit állítsunk elő. Én azt gondolom, hogy talán különösen az elején még jó lenne, hogyha meg tudnánk védeni magunkat, úgyhogy vegyük körbe a várost fallal, és akkor utána arra is gondolnunk kell majd, hogy valahogyan a római polgárokat kielégítsük. Ha nem is kenyérrel és cirkusszal, de valamilyen módon. Felfedeztük ezt a vallási fejlesztést, és akkor jöhet is a következő. Ránézek a fejlődési fára, hogy mit lehet itt kifejleszteni, tehát jelen pillanatban lehetne a csapdákat, az adminisztrációt, illetve már lehet a pásztorkodást is kifejleszteni, valamint a munkaerőt is. Szerintem kezdjük a csapdákkal, az lesz nekünk most a jó, mert akkor már tudunk, hogyha a csapdákat kifejlesztjük, akkor íjászokat is létrehozni. Itt pedig akkor szerintem alapítunk a Claudiusoknak egy várost.
közben felfedeztük a Jón tengert, és mivel várost alapítottunk, még 20 legitimációt kaptunk. Itt vannak a görögök, akik rivális népcsoportnak tekinthetők, megsérültek a görögök, nagy valószínűséggel banditák támadták meg őket, mi az, amit tenni fogunk. Alapvetően nem baj, hogyha ezt nem teljesen értjük, igazából a kimenetek a fontosak, és ott is ugye azért mindig megmondja, hogy mire számíthatunk. Tehát az első, hogy a görögöknek a karavánjait megvédjük és biztonságban a rendeltetési helyükre vezetjük. Így 20-szal jobban fognak vélekedni rólunk a görögök. A második az, hogy tárgyalunk annak érdekében, hogy megvédjük-e a karavánokat. Ez 75 darab tréningpontba kerül, de 300 aranyat kapunk, illetve van az a lehetőség is, hogy megöljük a görögöket és ellopjuk az ő szállítmányukat. Ebben az esetben 20 éven keresztül 20-szal rosszabb véleménnyel lesznek rólunk a görögök, viszont mi nyerünk 500 aranyat, és 25% esélye lesz annak, hogy a következő évben Rómulusz telhetetlenné válik, aminek szintén lesznek majd következményei. Szerintem válasszuk a békésebb megoldást, van elég pénzünk is, itt pedig ugye megalapítottuk Brundisium városát, Brundisium városához pedig úgy első körben rögtön dukál egy munkás is, hogy itt tudjuk fejleszteni. A görögökkel pedig igyekszünk majd jóban lenni, itt vannak a barbárok, itt lehet, hogy akkor én szépen visszafordulnék, és megnézném, hogy erre mi van a mai Franciaország környékén. Szerintem ővelük is el lehet menni erre, jöhet a következő kör. Farkasok jelentek meg Róma hegyei körül, mi az, amit tenni fogunk. A következő döntés azzal kapcsolatos, hogy milyen ambíciókat, milyen célokat tűzünk ki. Az első cél az lehet, hogy 10 népesség felett felügyeljünk, ebből már 4 megvan, ez egy lehetséges. A következő cél az, hogy 6 technológiát felfedezzünk, illetve az is lehet, hogy nem tűzünk ki célt. Ebben az esetben mindösszesen ebből a küldetésből annyit fogunk profitálni, hogy 40 darab tapasztalati pontot kapunk azonnal. Szerintem, mivel ez a cél részben már teljesült, akkor válasszuk ezt, és akkor menjünk rá a minél nagyobb népesség növelésére. Közben sikeresen fölépítették a bányát, és akkor építhetünk kerésznek egy szentélyt, illetve oltárt. Fiatalabb Tullia pedig szerelembe esett Rómulusszal. Ez majd egy érdekes dolog lesz, mert hogy nem Tullia az én hitvesem, tehát lehet, hogy majd még egy románc is be fog itt figyelni. Nézzük tovább. Az lenne jó egyébként, hogyha ezt a milíciát föl lehetne majd fejleszteni. Egyelőre nem lehet. Hoppá, hoppá. Hát a kisöcsi, az ikeröcsi, az úgy tűnik, hogy fürgébb volt, mert 30 évesen csinált ezzel a Plauciával, akivel szerintem még lesznek gondok, egy lánygyermeket, Duchess Scribonia névem. Ami azt fogja jelenteni, hogyha én itt ránézek a családfára, akkor bizony itt már van örökös, és nekünk is kéne gyorsan egy örökös csinálni, annak érdekében, hogy ne feltétlenül Remus örököljön, hiszen utána most jelen pillanatban Remus örökölne, és a Remus után pedig bizony
ott van, hogy második a sorban Scribonia. Ha csak meg nem változtatnám az öröklési módot, de hát semmiképpen sem változtatnám meg. Ennek a katonai egységnek lehet egy hadvezért adni, és itt sok mindenki lehet, hogy ezt az Agrippinát fognám oda adni neki, mert hogy Agrippina úgyis jó ebben. Ezt a milíciát pedig egyelőre még nem tudjuk fejleszteni, majd meglátjuk, hogy később mi lesz. Nézzük meg, mi van északra. Tanulási lehetőség a galloktól. Vagy azt mondjuk, hogy elindítunk egy olyan ambíciót, hogy békét kössünk a gallokkal. Ezt gyakorlatilag, hogyha a gallokkal megtesszük, ez az ambíció, vagy ez a cél már teljesült is. Vagy azt mondjuk, hogy a különböző karavánokat fogjuk elősegíteni, ami 2 darab ilyen rendeletpontot fog nekünk jelenteni. Maradjunk annyiban, hogy ezt elindítjuk, és akkor így lehet majd ezt megoldani. Lehet, hogy akár a gallok még szövetségeseink is lehetnek. A fiatalabb Tullia oligarcha rangeré változott, ami azt jelenti, hogy hatékonyabban fog majd védekezni, illetve mindenfajta ranger, vagyis távolsági egységekkel kapcsolatosan jobb viszonyt, jobb kapcsolatot tud kialakítani. Történt egy negatív esemény, ami azt jelenti, hogy Remus el fog kezdeni szervezkedni ellenem, és megérkezett Attosa, a diplomata, aki szeretne velem megint találkozni. Ojjajjajjajjaj. Na szóval akkor itt egy románcba keveredtünk, Attosa szépsége megigézi Rómuluszt. Most vagy azt mondom, hogy ezt elengedem, tehát, hogy hadd történjen, aminek történnie kell, ami azt jelenti, hogy újra találkozunk, és akkor 40 darab tapasztalati pontot nyerek, de ez jövőbeni eseményekhez vezethet, vagy azt mondom, hogy itt és most véget vetek a románcnak. Na jó, csábuljunk el, és akkor majd ezt a későbbiekben fogjuk megtapasztalni, hogy ennek mi lesz a következménye. Hogyan lehetne ezekkel a gallokkal akár békét kötni, mert ők azért hasznos szövetségeseim lennének, különösen azért, mert hogy a görögök azok nem túl jó viszonyt ápolnak velem. Itt vannak a diplomáciai követelmények, befolyást lehet rájuk gyakorolni. Szerintem most így ezt fogjuk megcsinálni. Ez 200 pénzbe és 2 darab ilyen rendeletpontba kerül, mind a 2-re van bőségesen tehetőségünk, úgyhogy akkor ezt kezdjük el, hogy ezt a plusz 40-et valahogyan föltornázzuk. Itt a görögöknél nagyon-nagyon sok esélyünk nincsen, de majd meglátjuk, ők -63-mal vannak már is, ami azt jelenti, hogy előbb-utóbb egyáltalán nem kizárt, hogy hadat fognak nekünk üzenni. Remus egyre erősebb lesz, egy diszciplínát nyert. Nem kéne valahova ezt betenni, ezt ne hadsereg vezetésének, de lehet, hogy nekiadom ezt a Brundisiumi várost, hogyha esetleg ezt lehet kinevezni majd egy vezető, de úgy tűnik, hogy még nem lehet. Agrippina seregét pedig akkor kicsit északabbra vezényeljük, de közben őt pedig elő is lehet léptetni, hát léptessük elő, legyenek hatékonyabbak a csapások tekintetében.
felfedeztük Gallát, ezt a Gall-várost, amelyhez egy nevezetesség is tartozik, ez 2 darab legitimációt jelent nekünk. Elég messzire jutottunk el, és ezeket a gallok egyébként eléggé erősek, úgyhogy ővelük majd vigyázni kell. Barbárok egy kicsikét megsomták a görögöket, ez nekünk egyáltalán nem baj. Úgy tűnik, hogy sikerült a gallokkal való kapcsolatunkat javítani. Ide még akkor nekünk az kéne, hogy békében legyünk. Hát elvileg most nem vagyunk békében, de a 80, a plusz 80 az már elég jobb, bár még óvatosak egyelőre. Na nézzük akkor, hogy mit lehet itt kifejleszteni. Több minden lehetséges, de most már valószínűleg az, hogy kőfejtőt tudjunk, annak nagyon itt az ideje. Brundisiumnak választunk, csak választanánk egy vezetőt, mert hogy nem tudunk, azért nem tudunk, mert hogy csak olyat lehet, aki a Claudius családból kerül ki, és a Claudius családból ezek szerint még nem kerültek ki olyanok, akik népszerűek lennének. Viszont egy parittyás az mindenképpen kelleni fog, ami pedig téged illet, Feróniának építhetsz majd egy szentét, amennyiben lesz megfelelő mennyiségű kövünk. Egyelőre még ezt akkor nem tudjuk megtenni. Hát itt viszont mondjuk arra, hogy egy ilyen alapkőfejtőt létrehozzunk, arra ez teljesen jó lesz. Itt maximum farmot tudnánk létrehozni, de farmot majd építünk máshová. És azzal legalább akkor már pozitívban leszünk a kő szempontjából. Itt már valami csillog, ezt jó lesz majd felfedezni. Babilóniaiak is vannak. És egyiptomiak is vannak, akkor ezek szerint mind a 8 nép az szerepel. Az egyiptomiak megkezdték a zikkuratnak a megépítését, és a római paganizmust pedig megalapították Rómában. Egyelőre ez a kultúra szempontjából lesz lényeges. És akkor elő lehet léptetni Romulus barátunkat. Először is elő tudjuk léptetni úgy, hogy ez a cunning lesz, ami azt jelenti, hogy hozzáférést kap a karavánokhoz, és 2-vel több rendeleti pontot. Lehet azt, hogy szigorú lesz, ez azt jelenti, hogy minden új katonai egység, amit Rómában képezünk ki, a 100-zal több tapasztalati ponttal indul, és minden katonai egység, amit bárhol képezünk ki, az 50-nel több tapasztalati ponttal indul, természetesen csak a gyalogos egységekre vonatkozik. Lehet az, hogy prosperáló legyen, ez 10-zel több pénzt fog jelenteni, illetve lehet az, hogy vérszomjas legyen, nagyobbat tud ütni azokkal szemben, akik megsérültek. Én szerintem most, mivel azt látom, hogy talán a pénzem az még növekedhetne, ezért válasszuk a prosperálót, így azért már sokkal tisztességesebb pénzzel fogunk rendelkezni. Akár ezeket meg is csapkodhatjuk, mert miért is ne. Gyorsan elfoglaljuk ezt a barbár tanyát. A milíciával meg szerintem akkor visszamegyek. És a bölcsember mit tanácsol nekünk? A bölcsember azt tanácsolja, hogy készüljünk a háborúra, készüljünk a kereskedelemre, vagy azt mondja, hogy ne is bízunk a bölcsemberben, hanem csak magunkba. Szerintem készüljünk a háborúra, ha békét akarsz, készülj a háborúra, újabb ambíciót vettünk föl, ami azt fogja jelenteni, hogy 6 darab barrakot kell megépítenünk, vagy 6 darab ilyen range-et.
egy újabb, nem feltétlenül pozitív esemény, a folyónak a hangja, legalábbis a zenéből ítélve, a folyó mentén egy kisebb barlangot találtunk, és akkor mit fogunk tenni? Az egyik lehetőség, hogy ezen a pogány helyen élő látnokot, az bíróság elé citáljuk, de ez bizonyos feltételek teljesülésének hiányában nem tudjuk megtenni. A másik az, hogy beomlasszuk a barlangot, ebben az esetben ez a látnok meg fog halni, vagy eltöltünk egy kis időt azzal, hogy tanulmányozzuk ezt az egyébként halálszagú helyet. Én most, mivel kőre nagyon szükségem van, ezért azt fogom választani, hogy beomlasztom a barlangot, és akkor már mehetünk is tovább. Jöhetnek a riválisok. Minket is azért csaptak, de úgy tűnik, hogy a görögök nagyobb fájtban vannak a barbárokkal. Atossa is áttért a római paganizmusra. És hát igen, itt van, hogy akkor vajon megcsaljuk-e, vagy nem csaljuk-e meg. Hát jó, én nyilas vagyok, szeretem a kalandokat, úgyhogy akkor legyen love. És akkor, mit mondanak a gallok? A gallok házasságot ajánlanak, ami azt jelenti, hogy őket be lehet majd házasítani ide. Jó, hát akkor legyen. Csak most akkor nem tudom, hogy nekem most 2 feleségem van? Nézzük csak ezt meg. Úgy tűnik, hogy igen. Tehát akkor egyszerre 2 feleségem is van egy római feleségem, meg van egy gall feleségem, plusz van egy szeretőm is. Hát ez nekem kényelmes, csak aztán nehogy probléma legyen, de akkor most már jó lenne, hogyha valamelyik asszonyból, vagy akár a szeretőből valamelyik gyerek is születne. Ez a Remus meg egyre mérgesebb, nem te jóisten, 180 mínusz. Nem lehetne ennek valamit adni? Pofont. Próbáljuk meg javítani egy kicsit a viszonyunkat, mert nem hiányzik nekem itt egy belviszály. Éppen elég lesz a görögökkel megküzdeni. A gallok azok viszont most már jóban vannak velünk, eléggé jóban, hogy elfogadtuk ezt a házassági ajánlatot, baráti a viszonyunk, úgyhogy ez azt jelenti, hogy ez elő fogja majd segíteni a továbbiakat, már abból a szempontból, hogy békét tudunk velük kötni, vagy akár szövetséget is. Na, ezeket a barbárokat következő körben pedig már le fogjuk gyakni. Felfedeztük a Pireneusokat, elsőként 2 legitimációval, növekedtünk, és 30 darab legitimáció, mert innentől kezdve Rómuluszt, mint felfedezőt tartják nyilván. Megépült itt Rómánál a fal, illetve közben megépült a szentély is Bellóniának. Itt akolitust lehet kinevezni, mondjuk nekem az akolitus az utoljára a Warcraft 3-bal ismerős, ott ugye ők hozták létre az épületeket, itt majd meglátjuk, hogy mit fog nekünk ez jelenteni. Én szerintem itt akkor építsünk egy tábort, és akkor az akolitust termeli most Róma, termeli, az ilyen csúnya szó volt, az akolitust állítja elő, itt pedig megint barbárok vannak, ezeket jó lenne elkerülni a felderítővel. Elég nehezen bírnak a görögök, viszont az a baj, hogy elég sokan vannak. És valahogyan ezt a Leonidas Leokádoszt is meg kéne békíteni. Tehát Marcia felfedezte az affért a szeretőmmel, és akkor itt most mit lehet csinálni? Honnét melyik családból való vagy te?
vagy azt mondom, hogy ezzel a diplomatával minden kapcsolatot megszakítok, ez nem lenne nagyon jó nekem, vagy azt mondom, hogy saját magam feleségévé teszem, vagy azt mondom, hogy mind a kettőt elengedem, jó, tegyük saját magunk feleségévé, ez egyre viccesebb, ez a dolog, és akkor így, hogyha jól nézem, akkor szegény Marciát kidobtam, és akkor most egy diplomata és egy gal egyszerre az én feleségem. Csak aztán nehogy ráfázzak a sompolygásra. Építsünk szerintem ilyen halászati különítményt ide, hogy gyorsabban növekedjen a városunk. Most legyaktuk a barbárokat, és ezzel szereztünk is egy új területet. Hát ugye ez majd a későbbiekben lehet nekünk egy új város, de ez még nagyon messze van. Illetve meg kéne nézni, hogy hogyan tudjuk esetleg ezt a Leonidászt egy kicsit megbékíteni. Mit küldjek én neked? Ami jó lehet. Fát az semmiképpen, követ azt igen. Vasat azt azért nem, mert abból fegyverkezni tudsz, de megpróbálom egy kicsit megbékíteni, mert ez nem lesz jó nekem, hogyha ez ide fog támadni. Válasszunk újabb fejlesztést, szerintem ez a katonai fejlesztés, ez jó lesz, amúgy is egyik ambícióm, hogy barrakokat kell létrehozni. A babilóniaiak elkezdték a jerváni vízvezetéket létrehozni, ez majd különböző eseményekhez vezethet, illetve Agrippina, hát nem túl jó véleménnyel van rólunk, ezen is javítani kéne. A kölcsönadott ruha esete, Remus az kölcsönkért tőlem ruhát? Mindenképpen valamit kell nekünk adni. Ez jó lehet. Ez jó lehet. Oké, tehát nem adunk neki olyan ruhát, mert föl kell valahogy öltöznie valamilyen eseményre, nem adunk neki olyan ruhát, ami a Vlatukának a cuccaiból van, az biztos. Olyat se csinálunk, hogy nem osztjuk meg, de olyat igen, hogy azt mondom, hogy gyere és választ az én kollekciómból, adok neked valami szépet, és ebben az esetben pedig eltávolítja mind a bosszú szomjúságot, mind pedig az egyéb negatív eseményeket tőlem, és akkor ez viszont azt fogja jelenteni, hogy megtámadott. Ó, de aljas. Aljas. És meg is öltek. Remus megölte Romuluszt, és innentől kezdve Remus a király. Azt a gyerekek, most így, tehát így mindig mondtam a tanítványoknál is, hogy a jó szívem fog a sírba vinni, de azért ezt nem gondoltam volna. Tehát Remus elintézte Romuluszt, a nagycsábítót, innentől kezdve ő a király. Hát ez nagyon durva, és ami azt fogja jelenteni, hogy ugye mi is történt. Tehát gyanútlanul felajánlottam neki a ruhát, egyébként egy gyanúsnak kellett volna lenni, hogy kölcsönkér tőlem ruhát, mert miért is, és meggyilkolt. Hát de az ókori Rómában ez így ment. Oké, akkor maradt nekem 2 hölgyeményem, akik most nagyon gyászolják ezt a szép fiút, és
King Remus the New, a király, és neki pedig az örököse, az egyetlen örököse Scribonia, aki most 7 éves. Ez egy nagyon váratlan fordulat, de akkor játszunk tovább így, és akkor nézzük, hogy mit lehet. Ugye Crusader Kingsben, hogyha ilyen van, akkor automatikusan vége a játéknak, vagy legalábbis nagyon nehéz lesz, bár Crusader Kings-el annyit nem játszottam, ott az volt, amikor a saját fogadott gyerekemet egyszer megölettem, oda csábítottam, akkor én voltam nagyon aljas, mert különben szétszakadt volna az ország. Hát most ebben az esetben viszont velem szemben voltak aljasok. Mit is csináljunk ebben az esetben? Vagy azt mondjuk, hogy a centralizációt, vagy a vazallusságot fogjuk bevezetni. Jó kérdés. Én azt mondom, hogy inkább a centralizációt. És mivel King Romulus meghalt, hiszen Remus megölte, és ő volt Róma városának vezetője is, ezért újabb vezetőt kell választani Rómának. Ez lehet akár Remus is, de akár lehet ez az Attosa is. Szerintem most akkor megválasztom az egykori asszonyt, mert ezzel 4,2-vel több civil pontot fogok kapni, és 1,6-tal több tréning pontot. Még mindig a sok hatása alatt vagyok egyébként az előző eseményeknek. A görögök is elkezdtek már egy világcsodát építeni, és akkor jön a következő esemény, földvita. Földvita, kiknek adunk igazat? Ha a Claudiusoknak, akkor a Fabiusok haragszanak meg ránk, ha a Fabiusoknak, akkor a Claudiusok haragszanak meg ránk, vagy nem csinálunk semmit, vagy azt mondjuk, hogy mind a kettő a miénk. Jó lenne azt tudni, hogy az egyes családoknak mi a véleményük rólunk, illetve egyáltalán az, hogy melyik az erősebb család. A Fabiusoknak 136-os a véleményük, ők kiengeszteltek, a Claudiusoknak pedig 33-as, divide et impera, a Claudiusoknak fogunk igazat adni, mert ebben az esetben 96-73 fog kiegyenlítődni. Igen, pontosan. Most mind a kettő az óvatos szinten van, de talán ez még nem annyira durva. Látjátok, hogy nagyon sok mindenre kell figyelni ebbe a játékba. Nézzük Rómát hogyan áll, mi az, amit kéne fejleszteni. Én azt gondolom, hogy ide sem ártana valahova egy kőfejtő, de ide csak bányát, vagy akár követ is lehetne. Ja, de most a pénzünk az, ami elkezdett csökkenni. Akkor Hamletet építsünk. Mert az élelem az csökkenhet 1-jel, viszont akkor a pénzünk elkezd majd növekedni. Miért csökken nekünk a pénzünk? Ja, azért, mert hogy ezt a Plauciát, ezt fenn kell tartani. Azért csökken a pénzünk. Jó, gyertek vissza ide, hogy picit gyógyuljatok. És itt lehet látni, hogy kinek mi a véleménye. Próbáljuk meg jobban lenni a görögökkel, és itt pedig még nem tudunk egyelőre semmit sem csinálni, pedig ez jó lenne. Össze is kéne kötni valahogy ezt a birodalmat. Adótöbblet, mit kezdünk az adótöbblettel? Vagy eltesszük későbbiekre, vagy azt mondjuk, hogy veszünk belőle civic pontokat, vagy inkább a technológiát fejlesztjük. Én szerintem fejlesztjük a technológiát. Na várjunk, 9-el csökken, az nem annyira nagyon jó. Azt akkor valahogyan majd kezelni kell, akkor lehet, hogy a pénzt kellett volna választani, most már mindegy.
Jó, nézzük meg akkor az ambíciók között, most már sok ambíciót felveszünk, de már teljesíteni is kéne valamit. Ide még mehet egy farm, hogy legyen valami pénzünk is, és viszont szerintem tudunk eladni vasból egy pici tűzoltás, addig is, a milíciát meg vissza lehet ide vezényelni. General Agrippina. El kéne kezdeni fölgyógyulni. Ezt lehet fejleszteni, meg tudjuk is most fejleszteni. Mondjuk ezt, hogy 25%-kal hatékonyabban támadjanak. Ez ugye első körben jöhet is. És itt már ezt mind fölfedeztük. Lehet látni, hogy hatalmas a terület, és hát az a helyzet egyébként, hogy azért itt lehet sok mindent csinálni. Itt most ő azt mondja, hogy amit ajánl az az, hogy a hadsereget fejlesszük, ezt egyébként nagyon is pártolom. Itt pedig azt mondja, hogy különböző specialistákat lehet csinálni, úgyhogy akkor csináljunk egy kőfejtőt. Úgy tűnik, hogy Leonidas az egy picikét megenyhült, és Scribonia pedig 10 éves lett, ami azt jelenti, hogy ki lehet neki majd egy mestert, vagyis tyutyort jelölni. Pontosabban ki lehet jelölni azt, hogy mit tanuljon. Vagy filozófus, vagy politikus legyen, vagy taktikus, vagy kereskedelmet tanuljon, vagy legyen felfedező. Most a rövid távú cél az az lenne, hogy kereskedelmet tanuljon, és szerintem a hosszú távú cél is, mert ebből is lehet akár diplomata is. És akkor picit megoldjuk az anyagi nehézségeket. Következő, vagy a munkaerőt lehet kifejleszteni, labor force-ot, vagy az állattenyésztést. Ő most a labor force-ot ajánlja, úgyhogy akkor hallgatok a játékra. Fejlesszük ki ezt. Jó, elő tudjuk léptetni. Az erős hadsereg az eléggé feltétele lenne annak, hogy majd a későbbiekben tudjunk védekezni. Hogyan állunk a gallokkal? 70-es, viszont ahhoz, hogy békét tudjunk kötni, ahhoz kéne, hogy valaki követ legyen. Illetve minimum legalább pleased fokozatot kell elérni, még egyelőre mindig óvatosak velünk. Oeába, ami nagyon-nagyon távol van, ha jól látom, akkor Kartágóban, akkor annyira nincs is távol, de azért a tenger erősen elválaszt minket, megalapítottak egy új vallást. Scribonia sorsát, mint az egyetlen örökösömnek a sorsát lehet követni. Ugye ő most ebben az esetben, hogy áttérünk ki a római paganizmusra, azt gondolom, hogy igen, és akkor 20-szal jobb lesz a véleménye is, azért nem árt, hogyha a saját lányom nem utál engem, nehogy ő is például valamilyen ruhát kérjen kölcsön. És Quincius, a feltörekvő sztár, és ez az istenek által választott úriemberrel kapcsolatosan mit fogunk tudni csinálni. Ez nehéz, itt szerintem maradunk annyiban, hogy mivel úgy tűnik, hogy ennek az Atossának elég nagy befolyása van a birodalomra, ezért akkor ezt így hagyjuk, mert csak 10% esélyünk van, hogy megbolondulunk, az talán nem fog bejönni. Ha meg megbolondulunk, akkor a fagy visszanyalt, annyi. A testvérgyilkosságért. Itt nem tudunk tovább menni. Itt pedig nézzük meg, galok is jó sokan vannak. Germániát fölfedeztük, 2 legitimitás.
és akkor még lehet léptetni, fejleszteni a sereget. Nagyon nagy választásom nincsen. Ez a Quincius, ez eléggé föltörekszik, ez egyébként a kiegészítővel jött. Most megbízunk benne, vagy nem bízunk meg benne? Ki a bánat ez a Quincius? Hol van? Hát a családban biztos, hogy nincsen. De ezt ez a tyúk hozta be nekem. Na majd akkor úgyis később még föl fogja adni a játék. Építkezzünk, addig inkább. Még mindig a pénzzel van probléma, úgyhogy jöhet még egy farm. Ez a Brundisium ilyen farmos terület lesz. Közben sikerült egy ilyen harcost kifejleszteni, és akkor tulajdonképpen egyébként ennek is kinevezhetnénk egy generálist. Ez a Quincius egyébként jó lenne, csak mennyi a véleménye rólam? Most jelen pillanatban. Plusz 20-szal fog növekedni a vélemény, és alapvetően azért nagyon sok előnyt jelentene, jó. Szerintem ha nem lázad fel ellenem, és akkor ezzel viszont már el lehet menni majd barbárokat ölni. Már ahol látunk barbárokat, mint itt látok legközelebb, de az nem jelent semmit, mert hogy ráadásul még abból is profitálunk, hogyha barbárokat öl, ez a Quincius, az nem egy rossz dolog, hogy egyre erősebbek vagyunk katonailag, és válasszunk Brundisiumnak egy újabb egységet, mondjuk ez a Fisher, ez jöhet, és akkor ezek a specialisták, ugye ez a halász jelen esetben, ezek megnövelik az adott helynek a termelését, és akkor így Brundisium inkább egy gazdasági, mint sem katonai város lesz. A feleségem, nekem ugye most csak egy feleségem van, áttért a római paganizmusra. Nézzük, mit lehet még építeni. Igazából valami világcsodát is el kéne kezdeni építeni, csak még nem tudunk, az Akropoliszt Rómában. Csak hát ugye ezzel az a baj, hogy 1200 kő, és annyink nincsen, de messze nincsen. Jó, akkor Quincius, kedves feltörekvő sztár, menjél el hódítani. Itt van még egy City Side, ezután Settlers-t kell mindenképpen. Mert 14 évünk van összesen, hogy ezeket a küldetéseket teljesítsük, nem is biztos, hogy mind sikerülni fog. Leonidas meghalt Görögországban, a görögöknél, és Gorgó vette át a hatalmat. Hát a Civilizationből kiindulva, Gorgó az nem egy túlságosan barátságos uralkodó, de majd meglátjuk, és Attosa pedig megbetegedett, ami azt jelenti, hogy gyengének érzi magát. És nem tudom tovább finanszírozni szegény Scriboniának a tanulását, valamint nekem is pihenésre van szükségem, pihenjünk. És akkor kezdjünk el egy barakot is építeni. Világcsodát még nem tudok, bár mondjuk ez az Apadana majd lehet, hogy későbbiekben jó lesz. Én szerintem megnézzük, hogy a barbárokkal mit lehet itt kezdeni, és utána akkor jöhet egy következő Settlers. Attosa meggyógyult, és a Fabius család pedig teljesen áttért a római paganizmusra. Itt vagyunk a kérkedő örökös döntése során, ahol is egyik nap a görögök látogatást tesznek nálunk, és Antipáter, aki Gorgónak a kijelölt örököse, azzal kezd el kérkedni, hogy ő majd mennyivel jobb uralkodó lesz egy nap, mint amilyen most Gorgó, és nekünk el kell dönteni, hogy mit csinálunk, vagy
azt mondjuk, hogy Antipaternek nincsen igaza, és a fiatalsága megmutatja a tudatlanságát, vagy Gorgót nevetség tárgyává tesszük, ezt megelőzően Gorgó pedig meg is rótta Antipátert a pimasságáért. Szerintem Gorgót nem kéne fölbosszantani, mert ő az uralkodó, tehát akkor inkább emellett fogok dönteni. És közben a görögök már jó kiterjesztették a felhatóságukat. Mi a helyzet? Ó, de most éppen 104. Ez már eléggé jó, és a gallok is 60-nal vannak velünk, az még az óvatos kategória inkább. Most egy kicsikét lenyugodhatsz. Rómának kéne új termelési célt választani, legyen akkor ez a Settlers, és itt pedig még be lehet izzítani, hát barrakot azt most nem tudok építeni, sőt semmit nem tudok építeni egyelőre, de valószínűleg, hogy azért, mert hogy még nincsen megfelelő mennyiségű lépésszámom. Jó, fölfedeztük a munkaerőt, a babilóniaiak megcsinálták az első világcsodájukat, és az egyiptomiak is. Itt sajnos nincsen nagyon választási lehetőségem, el kell utasítanom ezt a centralizációs törekvést, mert hogy nem elég jó képességű szegény Remus. Viszont akkor építsünk egy újabb barrakot, mert az mindenképpen kelleni fog. Na, hol vannak már a barbárok? Barbár vérre szomjazom. Pedig ezt elő tudjuk léptetni. Ó, Istenem, ez nem annyira nagyon jó. Ha nem fizetünk 180-at, akkor a vandálok hadat üzennek nekünk, akkor sajnos így a vandálokkal hadban vagyunk, de talán ezek nem annyira erősek, hát majd meglátjuk. Ami viszont akkor azt jelenti, hogy mindent oda kell majd vezényelni. Pénz az kell, úgyhogy a treasury-t azt lehet már is kifejleszteni, és akkor indulunk is ide 1000-rel, mert lehet, hogy itt ezeket a munkásokat meg fogják csapdosni, de akkor legalább a többiek talán nem fognak még minket fenyegetni. De hogy hogyan vesszük fel a harcot a vandálokkal, illetve hogy sikerül-e felettük diadalt aratnunk, az már a következő részben fog csak kiderülni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő héten pénteken folytatódik az Old World, tegyük nagyjá együtt Rómát. Mindenkinek kellemes szép hétvégét kívánok, és hétfőn pedig már City Skylines 2-vel jövök, az új tartalommal visszatér Flora, de már az Economics 2.0 és a Detailers patch-el felvértezve. Sziasztok!